Most elsősorban kész van a hús, le fogom szedni a paradicsomokat róla. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Hát ma 4 éves a kiskutyám, az Oszkárom, és neki készítek egy tortát, húsiból természetesen és zöldségekből. Fűszereket nem fogok használni, csak egy kevés sót, nagyon minimálisat. Teszek bele azért egy kis hagymát, mert még a nyers hagymát is szívesen megeszi. Így ennyit, ez egy fagyasztott hagyma. Teszek bele még leveles salátát. Így. Teszek hozzá sárgarépát, nagyon imádja a sárgarépát. Így. Ezt most egy kicsikét így összegyúrom. Csak annyira, hogy bele tudjam tenni a tojást, mert egy darab tojás is jön bele. Így. És azt hiszem, hogy fogok beletenni egy kis kenyér morzsát is, de előbb ezt meglátom, hogy mégis milyen állagot fogok kapni. Na, egy kicsit összegyúrtam, de nem szükséges hozzá zsemlemorzsa, meg kenyér se. És még hozzátettem ezt a kevés kis salátalevelet, úgyhogy ezzel is így eldolgozom, és akkor megy a sütőbe. Ezt a formát, ezt a tortaformát már klasszul kikentem, úgyhogy jön bele a húsi. Azért tettem ilyen tepsibe, mert az a zsír, ami majd ki fog belőle folyni, akkor szépen fel tudom majd fogni. Így. Azt szépen így lenyomkodtam. Díszítettem egy kicsit paradicsommal. Megy a sütőbe, 200 fokra. Hát szerintem egy órát kell neki sülnie. Amíg a hús megsül, addig fogok főzni krumplit és sárgarépát, majd díszítésül. Most elsősorban kész van a hús, le fogom szedni a paradicsomokat róla. Készítettem egy krumplipürét, és ezt fogom rákenni. Nagyon szereti egyébként a krumplit is, a sárgarépát is, a salátát is, mindent szeret, majdnem. Avokádót, amitől egyszer nagyon rosszul lett. És akkor ez így szépen együtt ki fog hűlni, és amikor kihűlt, és jön az ünneplő közönség, akkor hoppá! Ez a tetején, ez a krumpli, ez 2 krumpliból van. Hát nem tudom az oldalára, hogy tegyek-e így egy picit. Jó. És akkor visszateszem a paradicsomokat díszítésképpen. Látszik is, azt hiszem, jól, reméljük. Jól látszik, igen. Hát nem sikerült pont úgy visszatenni, de mindegy. Úgy, egy picit ide, így.
És akkor még a sárgarépák. De finom tortája lesz a kis Robinnak. Hoppá! Így. Hoppá! Jó is lesz. Szerintem így ennyi elég is neki.